Arany János, tetemre hívás. A radványi sötét erdőben halva találták bárciben Benőt. Hosszú, hegyes ifjú szívében. Íme bizonyság Isten előtt, gyilkos erőszak ölte meg őt. Kastélyába vitette föl atya, ott letevék a hűs palotán. Kise teríteti, meg se mosatja, vérben, ahogy volt, nap nap után hever egyszerű ravatalán. Állata őrzeni négy alabárdost. Lélek ez ajtón se be, se ki! Hát, ha az anyja szép huga már most jönne síratni, vissza neki! Jaj, ki parancsom, élveszegi! Folytva teremről rejti teremre zokogását, asszonyi bú. Maga pecséttel hívja tetemre, kit szemre vesz Sanda gyanú. Legyen a sebvérzése tanú. Balotát fedi fekete posztó. Déli verőn sem süt oda nap. Áll a tetemnél tiszti pörosztó, gyertya, feszület, kánoni pap. Sárga viaszfény nyughelye kap. Jöjjenek ellenségi, ha voltak. Jők itt az apja rendre nevez. Hiába. Nem indul sebe a holtnak álva fejénél az, vagy emez. Gyilkosa hát nem ez, újra nem ez. Hát ki? Riadt fel Bárci sötéten. Bosztulatlan nem foly ez ősi vér. Ide a gyilkost, bárha pecsétem, váddal az önnön szívemig ér. Mindenki gyanús nekem, aki él. Jöjjenek úgy, hát ifjú baráti. Sorra belévdel el sok dalia. Fáj nekik a hőst véri belátni, s nem harcmezején elomlania. Erre se vérzik bárci fia. Jöjjön az anyja, hajadon húga! Künn a leány már messze sikolt, Anyja reár, öleli búgva. Mindre nem érez semmit a holt. Marad a törtvér, fekete folt. Jöjjön utolszor, szép szeretője, titkos arája, kund abigél. Jő, szeme villan, tapad a törre, arca szobor lett, Lába gyökér, sebből pirosan buzog a vér. Könnyese perdül, jaja se hallik, csak odakap, hol fészkel az agy. Iszonyú az, mi oda nyilallik, döbbenet által a szívere fagy. Jányom, ez ifjú gyilkosa vagy kétszeri mondást, mint lebűvölten. Hallgat el, aztán így rebegi. Bárci benőt én meg nem öltem. Tanúm az ég, s minden seregi. Hanem-e tört, én adtam neki. Bírt a szívem már hű szerelemre. Tudhatta, közöttünk nem vala gát. a mégis szóval igyenre, mert ha nem, ő kivégzi magát. Enyelegve Adám tört. Nosza hát. S vadul a sebből a tört kiragadja. Szeme szokatlan lángot lövel. Kacag és sír, fennvillogtatja, s vércse visongással rohan el. Vetni kezet rá senki sem mer. Oda kin leszalad a nyílt utca során. Táncolni, dalolni sem szégyel. Dal a víg, egyszer volt egy leány, ki csak úgy játszott a legényjel, mint macska szokott az egérrel.